Hiába vannak jó lehetőségek, mindenkinek vannak az életében jó lehetőségek. A pittyegés, meg az online, meg a így sétálok az utcán, miatt nem fogod észrevenni. Üdv ismét itt, az aranynapok legújabb részében. Nagyon szépen köszönjük nektek ezt a sok-sok pozitív visszajelzést, amit kapunk azzal kapcsolatban, hogy tetszik nektek, amit csinálunk, és hogy tudtok ezzel kapcsolódni, ami nekünk nagyon nagy érték. Mellettem Plecser Ádám. Sziasztok! A másik házigazdája ennek a sorozatnak. És a mai részben arról fogunk beszélni, amivel nagyon sokan megkerestetek már engem, hogy hogyan tudjátok a figyelmeteket megtartani egy feladaton, ami nektek fontos. Ádám egyébként szerintem nagyon érdekes és hiteles ebben a témában, mert elég gyakran lehet azt látni, hogy posztolsz méghozzá lóheréket, méghozzá nem heti egyet, hanem nagyon-nagyon komoly rendszerességgel. Igen, eldöntöttem egyébként, hogy valószínűleg a Guinness rekorder leszek a 4 levelű lóhere, vagy 5 vagy 6 levelű, mert ilyeneket is találok. Pont barátnőmmel mentünk. Nem mondom, ott egy 4 levelű lóhere. De nem vicces, ne szorakozz már. És akkor megyek, de hát mondom, hogy itt van, és akkor felvettem, és így, nah, nem hiszem el. És ugye ez már nagyon sok adjára fordul elő, és az van, hogyha mindenkinek van egy célja, mindenkinek van valami olyasmi az életében, amit szeretne erősíteni, szeretne behozni, hogyha erre tud úgy figyelmet összpontosítani, hogy megtanulja tudat alatt is csak a felé terelni magát, akkor az lesz, hogy mivel nyitott rá, és mivel trenírozza is magát, ezért meg fogja látni a lehetőségét akkor, amikor az beérkezik. Mert ugye az van, hogy hiába vannak jó lehetőségek, mindenkinek vannak az életében jó lehetőségek. A pittyegés, meg az online, meg a így sétálok az utcán, miatt nem fogod észrevenni. Először nem bírtam el sokáig, csak pár perc, aztán most már úgy eltelik fél óra, hogy így keresgettem, találtam, de jó, és hogy igazából nekem ez az ilyen meditációs időszakom, hogy nem tudom, hogy mondjam, hogy de még zenét sem hallgatom, semmi, csak úgy vagyok, nézegetem, keresgélek, és tök jól el vagyok. És gyakorlatilag így tanírozod a koncentrációdat is, ami miatt te jobban tudsz figyelni egy adott helyzetre. Amikor megkeresnek azzal, hogy Bence, nem tudok fókuszálni, akkor egy olyan kérdést szoktam feltenni, amit az emberek általában lesápadnak, és aztán így nem értik, hogy lehet ilyen egyszerű kérdést feltenni, hogy miért erre gondolok először, aztán amikor rájönnek arra, hogy ez tényleg így működik, akkor utána így mondják, hogy hát ez tök egyszerű volt, nem értem, miért nem gondoltam erre. Az első kérdés, amit fel szoktam tenni, amikor valaki arra panaszkodik, hogy elkalandozik a figyelme, hogy mennyit aludt előtte este. Tehát, hogy szerintem alapvetően érdemes megismerni azt, hogy is működik az agyunk. Ugye nagyon fontos azt látni, hogy az agyunknak a legősibb része, a legerősebb bennünk, vagy az ösztöneink. Hogy mennyire tudunk túlélni, mennyire érezzük magunkat biztonságban, tehát ugye a harci reflexek, a menekülj, a félelem, a párzás, az éhség és az alvás, ezek abszolút fontos, ezek a legfontosabbak számunkra, és hogyha ezek a szükségleteink nincsenek kielégítve, akkor nagyon-nagyon nehéz a fejlettebb rendszereknek működnie. És ugye ezek a leggyengébb területeink is, pont ebből látszik az, hogy például mondjuk, ha megnézed a tévés reklámokat, akkor mit reklámoznak? Hát általában nem az, hogy hogyan tudsz mondjuk sokáig odafigyelni egy feladatra, hanem az, hogy gyógyszereket adnak el neked, hogy az egészséged meg tud dóvni, hogy gyakorlatilag az ösztöneidben az életösztöndet táplálják, hiszen ebben van profit számukra. Na most azon, hogy az ember mennyire tudja magát önkontrollban, fókuszban tartani, az nem akkora profit, hiszen az embereknek nem olyan erős ösztöne. Éppen ezért nagyon fontos azt látni, hogy az ösztöneink az első számúak, hogy azokat fontos, hogy azokat tegyük egy ilyen kiegyensúlyozott helyzetbe, hogyha kialudtad magad, sokkal jobban tud működni ez a prefrontális terület, ami pedig a fókusz és összpontosítással van kapcsolatban. A legtöbben szerintem pont ezekre nem figyelnek, de ugyanaz, mint egy háznál, hogy ha nincsenek az alap dolgok rendben, arra nem tudok birodalmat építeni, és amikor látunk ilyen nagyon sikeres embereket, és hogy hát hogy csinált, és nem tudom, akkor az, amikor mögé nézünk, akkor mindig az van, hogy ő ezeket a dolgokat, az alapokat nagyon jól rendbe rakta. És utána már nem volt ezzel probléma, és ezért tudott egy következő szintre lépni, és egy következő szinten dolgozni a saját energiáival, és megvalósítani valamit, amit más nem. És akkor mindig csodálkozunk, hogy egy ember hogy képes erre? És szerintem mindenkinek eszébe jut, hogy úristen, hogy lehet ekkora, meg hogy ezt hogy tudja befogadni, meg átgondolni, meg hogy tud ilyen mértékű üzletben folyamatosan képben lenni, és ez igazából csak ennyi, amit te mondasz. Hogy ezeket rendbe rakod, és utána nem kérdés, hogy ha nem kell mások koncentrálni, akkor oda fogsz fókuszálni és koncentrálni. Illetve az is érdekes, hogy milyen hosszan fókuszáltál már. Hiszen az a tapasztalat, hogy általában, hogyha valaki jön hozzám ügyfél, akkor nem az első 5 percben nem tud figyelni egy adott feladatra, mire jön, hanem mondjuk egy 10 órás munkavégzés utolsó 4 órájában. Ott egyáltalán nem csoda, hogy az ember elfáradt, de pont ezért fontos, hogy az ember feltöltődjön és fókuszát újra töltse energiával.